Zárt ajtók mögött döntöttek a közgyűlés tagjai csütörtökön arról, hogy megszüntetik a szekszárdi polgármester jogviszonyát. Szerintük ugyanis évek óta összeférhetetlenség áll fenn Ács Rezső esetében. Egy korábbi vagyonnyilatkozata szerint ugyanis városvezetőként az ERÖV ZRT stratégiai tanács elnöki tisztségét is betölti párhuzamosan, amiért havonta 300 000 forintos fizetést kap. Pedig a közgyűlés tagjai szerint a törvény kimondja, hogy a városok főállású polgármesterei nem vállalhatnak másodállást. Ezt feltüntette a vagyonnyilatkozataiba is, tehát ezt jogosulatlanul vette föl, ez úgynevezett jogcím nélküli gazdagodás, tehát ez mindenképp lehetőséget adott arra a közgyűlésnek, hogy ezt a törvénytelenséget megszüntesse, és ezáltal a polgármesternek a pozícióját felfüggesztette, vagy hát polgármester az állásából felfüggesztettük. Máté Péter azt mondja, ő és Bomba Gábor, az éjjel szexelt frakció vezetője, megpróbálták személyesen átadni a felmondást Ács Rezsőnek, a városvezető viszont nem volt hajlandó átvenni a dokumentumot. Erről mind a ketten Bomba Gáborral nyilatkoztunk, hogy nem vett át, és ettől egy jogi eljárás meg fog kezdődni, de a közgyűlési döntés az adott, és Ács Rezső hát 2017-től hosszú időn keresztül jogosulatlanul vette át véleményünk szerint vette fel a fizetését és a költségtérítését, ez sok-sok pénz, úgyhogy meglátjuk, mi lesz az eredmény, biztos, hogy bíróságra fog menni. Ács Rezső eközben közleményt adott ki a polgármesteri hivatal sajtószolgálatán keresztül. Ebben mások mellett azt írja, a döntést minden lehetséges jogi úton megtámadja. Megemlíti azt is, hogy a másodállását soha nem kifogásolta senki. Mint fogalmaz, ha a két pozíció valóban összeférhetetlen, akkor is ragaszkodom ahhoz a jogomhoz, hogy én döntsem el, miképp oldom fel azt, vagyis hogy melyik tisztségemről mondok le. Én vagyok Szekszárd polgármestere, és a jövő évi választásokig az is maradok, zárja a közleményt Ács Rezső. Az esetről szerettük volna megkérdezni Bomba Gábort, az ilyen Szekszárd frakció vezetőjét is, ő viszont nem nyilatkozott.